Itt látjátok a 100 kWh-órás energiatárolókat. Mielőtt kinyitnám, nézzétek meg, itt található a klímaberendezésnek a rácsa. Ez egy levegős, hűtésű tároló, a klíma itt szívja be a friss levegőt. Kinyitom, akkor látjátok a belső részét, itt fújja be nekünk a hideg levegő, ez a teljes klímaberendezés. Itt fönt láthatjátok a különböző védelmi berendezéseinket, van egyrészt egy hőérzékelő, illetve egy füstérzékelő, van egy ajtónyitás érzékelőnk is, és akkor hátul pedig egymás fölött sorakoznak az akkumulátor moduljaink. Az akkumulátorunknak a bal oldalát látjátok, itt található a Solis inverter, ami egy hibrid inverter. Alul, a rácsozás mögött vannak a DC kábeleink, amik jönnek a napelemtől, illetve az akkumulátortól jövő DC kábelek is itt csatlakoznak be magába az inverterbe. Amit kivitelezőnek el kell végezni a telepítéskor, az gyakorlatilag a beton alap elkészítése, illetve a kábelcsatornák behúzása. Itt látjátok, hogy alulról csatlakoznak a DC kábelek, illetve az AC is. Amikor a munka elkészül, a helyszínre már csak le kell darúzni ezt a tárolót.